Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, ez ott a helyszínünk Siófok, ahol minden évben rendeznek egy erős emberek versenyt. Ezúttal az országos bajnokság döntőjére kerül sor, érkeztek a versenyzők, köztük itt vannak a Kelet, illetve a Nyugat-Magyarország legerősebb embere, a 2008-as bajnok. A címvédő azonban nincs itt, mert Nagy Péter a 2012-es londoni olimpiára készül, és gyakorlatilag az volt a szövetség kérése, hogy a zavartalan felkészülés miatt kevés más típusú verseny induljon, így aztán az országos bajnokságot is, illetve az erős ember szezont is úgy néz ki, hogy kihagyja Nagy Péter. Endrei Zsolt, egy nagy visszatérő, aki tavaly megsérült, de erről majd beszélek később. Németh Róbert az első versenyszámban, itt láthatunk lassításban néhány olyan versenyzőt, akinek nem sikerült teljesíteni. Nem azt mondom, hogy nem sikerült teljesíteni igazából, hanem ők a mezőny második felében végeztek. A felhúzásnál 280, 300 vagy 320 kg-ot lehetett választani. Németh Robi a 280-at háromszor húzta föl, őt Hajnal Tamás, egy újonc versenyző 280 kg-mal kétszer állt fel vele. Endrei Bubó, akit az elején láthattuk, ő egyszer, és hát vannak, akiknek nem sikerült. Mennyi Rajmund, illetve Bartalos Tamás mért eredmény nélkül ebben a versenyszámban. 8 versenyszám lesz majd, és 10 versenyzőnk van. Hát szépen sorban megismerkedünk velük. Kelet-Magyarországról Bíró István először itt az országos bajnokságon. A középmezőnyben, hogyha az elején végezne, akkor mindenképpen egy fantasztikus eredmény lenne számára. Gyakorlatilag 3 csoportra osztható a mezőny, ezt most itt az elején elmondhatom önöknek, miközben Bíró István egyébként ő már 300 kg-mal teljesít és kétszer felhúzta. Most próbálja a harmadikat, ez nem sikerült. Az első csoportba tartozhat Szabó Zsolt, Rozik Gábor és a most képen látható Nagy Ákos. Ők azok, akik a bajnoki címért szállhatnak harcba. Kránisz Gábor sérülés miatt kénytelen kihagyni ezt a versenyt. Ő az, akit még ide vehettünk volna ebbe a csoportba. Helyére egyébként beugróként Mennyi Rajmund érkezett, aki majdhogy nem lemaradt, de hát nála ez elég gyakori, hogy ő az első számú tartalék, és a selejtezőbéli eredmények alapján is aztán gyakorlatilag mégis ide tud jutni a bajnokságra. Kik vannak a második és harmadik csoportban, mindjárt nézzük, csak először nézzük, hogy Nagy Ákos hogyan boldogul itt a 320 kg-mal. Ugye ha valakinek nem sikerül egyszer, és akkor kiesik, tehát nagyon okosan kell megválasztani a súlyt. Nagy Ákos, Rozik Gábor, Sára István és Szabó Zsolt a 320 kg-ra jött ki, hát nem hiszem, hogy bármelyiknek is megpottyanna. 3-szor húzta föl eddig Nagy Ákos. Na nézzük, hogy sikerül, nem sikerül. Junior világbajnok súlyemelő, tavaly az év felfedezetje, 4. volt az országos bajnokságon, épp hogy lemaradt Csikós Lóránt mögött, aki szintén nincs itt, mert egy hosszabb sérülése után nem tudta kvalifikálni magát a versenyre. A nyugat-magyarországi verseny győztese kisebb meglepetésre megelőzte Nagy Ákost is, és Kránisz Gábort is, őket tartottak a favoritnak. És az én titkos favoritom, talán mondhatom ezt így, Rozik Gábor, aki évek óta kiegyensúlyozott, a legnagyobb rutinja van ebből a mezőnyből, hiszen ő kezdte a legrégebben. És most kisebb súlyok vannak, nagyon robbanékony alkatnak kell lenni, aki nyer, márpedig Rozik Gábor képes lehet arra, ugye nyert már országos bajnokságot a 105 kg-osok mezőnyében, 3-szor húzza föl és a 320 kg-ot, tehát volt verseny közte és Nagy Ákos között. Sárai István. Sára István nyert a Kelet-Magyarország legerősebb embere versenyt. A kelet-magyarországi roppant kiegyensúlyozott mezőny, hiszen Csikós Lóránt, Endrei Zsolt és Sára István nyert az elmúlt 3 évben 3 különböző versenyző. Sára István Németh Robival, ők lehetnek azok, akik egy kicsit beleszólnak az élmezőnyért vívott harcba, de inkább a középmezőnybe várom őket. És hát a másik 5 versenyző mire lesz képes, azt meglátjuk, mindegyiknek van lukas számuk, úgyhogy ezért így nehéz megmondani. Sárai Pista egyszer húzta föl, tehát egyelőre a harmadikán áll ebben a versenyszámon, és Szabó Zsolt, akinek ezt a számot nyerni kéne. Ő 400 kg-mal is fel tud állni. Ő a legjobb itt a mezőnyben lévő versenyzők közül ebben a versenyszámban. És általában felhúzásnál a papírforma érvényesülni szokott, már pedig, hogyha az első szám, akkor még az erőse fogyott el. Itt a harmadik, nagyon könnyedén.
Megvan a negyedik, Szabó Zsolt, tehát 2008 országos bajnoka. Tavaly második volt. És most szeretné visszahódítani a címet. Szabó Zsolt tehát nyer. Mindjárt megnézzük a pontos végeredményt, illetve a verseny állását is. Keszler János versenybíró adja át a díjakat. Ezúttal minden versenyszám végén az első 3 helyezett kap egy serleget. Hogy Nagy Ákos és Rozik Gábor hogyan osztozott meg a 2 serlegen, azt nem tudom, mert hogy holt verseny a második, harmadik helyen, tehát a felhúzásnál ez gyakran előfordul. Bíró István is nagyon jól kezdett, 6 ponttal az 5., 10 pontot kap a győztes, 9 pontot kap a második, 8-at a harmadik. Ha pedig holt verseny van, akkor a pontokat összeadják és elosztják annyi felé, ahányan vannak holt versenyben. Ahányan holt versenyben vannak, hogy helyesen magyarul mondjam. 4-es röngnyomás következik, Bartalos Tamás kezd. Látható, hogy szépen sorakoznak a rönkök, az első még nincsen tárcsa, a másodikon már ott figyel. Úgyhogy ezt is fej fölé kell majd nyomni. 15, 25, 35, 45, persze 100 fölött mind, amit teljesíteni kell. És a második kísérlet, a második rönk is fej fölött volt, 21,66 másodpercnél. Mi az órát nem állítottuk meg, 75 másodperc van a gyakorlat, a Bartalos Tamás pedig mutatja, hogy ennyi most elég volt. Bartalos Tamás nyerte a másodosztályú országos bajnokságot ebben a szezonban. Mennyi Rajmundnak továbbra sincsen pontja, hiszen ez a szám sem sikerült neki, Hajnal Tamás viszont szépen gyűjtögeti, mert a legutóbbi 3 pontja mellé megint gyűjtött 3-at, 16,9 másodperccel 2 rönköt teljesített. Bíró Istvánnak Mennyi Rajmundot sikerült ebben a versenyszámban megelőzni, ő is 2 rönköt nyomott a feje fölé, de nagyon nagy küzdelem áll rám. Ő pedig Sárai István, aki nem bírta a harmadik rönkkel, ez talán egy kisebb meglepetés. 15 másodperc alatt meg volt 2, de aztán a harmadik az már nem sikerült. Endrei Zsolt tavaly, amikor Győrben volt az országos bajnokság, a bemelegítésnél megsérült, és utána ki kellett hagynia neki szinte a teljes szezont, úgyhogy gyakorlatilag ő úgy fejezte be pont nélkül az országos bajnokságot, hogy helyezett lett, mert hogy kvalifikálta magát és már ott volt a bemelegítésnél, de nem sikerült versenyszámban indulnia. Nagyon szimpatikus, Békéscsaba melletti településen lakik. Van a harmadik is neki, ő tehát most itt átveszi a vezetést. És talán a negyedik is meg lesz Endrei Bubónak. Nincsen meg. 3 súly, és a harmadik rönköt 37 másodperc alatt teljesítette. Ez azt jelenti, hogy szépen megelőzött nagyon sok versenyzőt. Meglátjuk, hogy majd mire lesz elég ez az eredmény. Németh Róbert, aki egy nagyon meglepetés ember volt a selejtezőn, avval, hogy gyakorlatilag annyira, hogy beleszólt az érmezőnyért folytatott harcba, hogy ott volt a dobogón a Nyugat-Magyarország legerősebb embere versenyen, és megelőzte Kránic Gábort. Németh Róbert 3 rönkkel, ott nagyon jó részidővel volt ott is, és itt is láthatták az órát, hogy gyorsabb volt, mint Endrei Zsolt, tehát már ő most itt átvette a vezetést. Gyerünk, Robi, van még időt bőven. Egy nagy tapsot kérünk az első versenyző lehet, akinek sikerül mind a 4 rönk. Na meg lesz a negyedik. A 145 kg-os nincsen meg. Nem? Biztos? Köszönjük szépen, egy nagy tapsot kérünk Németh Róbertnek. Nincsen meg, de így is 29,26 másodperc. Nagy Ákos egy picit elrontotta a 4-es röngnyomást. Emlékeim szerint Kislődön. Láthatták önök is itt az O2 TV-ben ezt a versenyt. Megvan a második.
16 másodperc alatt. Németh Robinál egyértelműen gyorsabbnak tűnik. Meg lesz a harmadik, és meg is van 25 másodperc. És most kéne kinyomni a negyediket. Aki nem nyomja ki a negyediket, véleményem szerint nem fogja megnyerni a versenyt, mert Szabó Zsolt és Rozik Gábor biztos végig fog menni. Nagy Ákos már fölvette. Ugye nem elég, hogy valaki nagyon erős, az erőnek ki kell tartani, hopp, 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 és egy kisebb fajta ájulás, de szerencsére nincsen semmi gond Nagy Ákossal. Pillanatra megszédült és elvesztette egyensúlyát. Na és akkor nézzük Rozik Gábor. 40 fok volt egyébként, még a beton nyomott hozzá, úgyhogy nem egy könnyű verseny ebből a szempontból itt az országos bajnokság. 14 másodperc a második röngnél. Sára István és Nagy Ákos is így teljesített. 22. A 22 az azt jelenti egyébként, hogy Nagy Ákosnak a 24 másodpercénél jobb, tehát már legrosszabb esetben is második, de megvan 33-64-en Rozik Gábor. Rozik Gábor megcsinálja. 3-2-1, rajt egy nagy tapsot kérjük Zsoltinak is. 30,69 másodperccel Malatinszky Tamás, korábbi bajnok tartja az országos csúcsot. Aki az Egyesült Államokban éli már 2 esztendeje. Szabó Zsolt 17 másodperc, nagyon komótosan jön. Nem fogja megnyerni ezt a versenyszámot, abban egészen biztos vagyok. És abban sem vagyok biztos, hogy bejön a második helyre, hogyha nem tudja kinyomni minden 4 rönköt. 32 másodperc. Nézem, hogy mire jó ez az eredmény. Hát Nagy Ákosnak 24, Németh Robinak 29, tehát Szabó Zsolt most negyedik. Ha kinyomja, akkor második. Úgyhogy neki most mindenképpen teljesíteni kell, és a feje fölé kell nyomni ezt a 145 kg-os rönköt. Nem tud vele megállni. Van még 15 másodperce, de mondja, hogy nem. Hát Szabó Zsolt nem tud boldogulni, aztán Rozik Gábor lélegzetvételnyi előnyhöz jut, mert nem csak ezt a versenyszámot nyeri meg, de mindjárt látni fogják, hogy a pontversenyben is van egy kisebb előnye. És lesz egy változás az első 3 helyzet között, mert Németh Robi, mondom, meglepetés ember, idefért a harmadik helyre. Rozik Gábor és Nagy Ákos mögé. Szabó Zsolt és Sára István talán egy kicsit jobban teljesített volna. Most úgy mondom, hogy a elvárások szerint, de hát borzasztó meleg van, nyilván ez sokat kivesz a versenyzőkből. 1 pont előnye van Rozik Gábornak Nagy Ákoshoz képest, és másfél Szabó Zsolthoz. És akkor jön a szánkóhúzás, amit az országos bajnokság selejtezőjén is volt, és egy kisebb vitát váltott ki a versenyzőkből abból a szempontból, hogy hogyan is lehet összevetni a keleti és a nyugati versenyzőket, mikor mások voltak a körülmények, és aztán végül is egy salamoni döntés született, hogy ezt a számot nem vették figyelembe az országos bajnokság való kvalifikáció során. Mert egyszerűen volt, ahol röpült a szánkó, volt, ahol meg letapadt. Itt most letapad, meg hát nyilván a súly is megvan hozzá. Mennyi Rajmund az, aki elsőként láthatunk. Most kezdi meg a pontgyűjtését. 61 másodperc alatt, és valamivel több mint 1 perc fölött jutott a célba. Ez mindenképpen egy jó eredménynek tekinthető. Mindjárt mondok önöknek adatokat is, hogy mi van a szánkón, illetve mennyit kell húzni. 350 kg-ot kell elhúzni, 20 méterre. Bartalos Tamás, óriási küzdő. Hajnal Tamás 11 méterre húzta, Bartalos Tamás 17 méterre, nekik nem sikerült behúzni a célba. És Sárai Pista 1 perc 7 másodpercnél, nem tudom, hogy neki volt-e akár egy kisebb sérülés itt a felkészülés során, vagy csak a nagy meleg vett ki belőle, de egyelőre az első nap után azt kell, hogy mondjam, hogy
egy picit jobban leszakadt az élmezőnytől, mint azt várni lehetett. Endrei Zsolt viszont nagyon jól tartja magát, 9 ponttal most ugye a 6. De akár a dobogó közelébe is odaférhet. Kőgolyóban biztos jó lesz. 40 másodpercnél jár. És a vegyes feladatokban is jól szokott szerepelni, már pedig abból lesz bőven. Most bent a célba. Hát megküzdött vele. 50 másodperc alatt. Ő nem áll jót, ő csak simán elfáradt. 47-07 a hivatalos. Endrei Zsolt, 3-2-1. 47 másodperc. Neki is hadd kérjünk. Szabó Zsolt tud-e visszahozni valamit, ami előbb elment? Az a nagy kérdés. Elindult nagy lendülettel. Összefoglalót készítettünk, és gyakorlatilag itt most ebben a versenyszámban nagyon sok részét ki kellett vágjuk a feladatnak minden egyes versenyzőnél, ezért nem láthatnak itt futóórát. És csak úgy repül az a szánkó a célba. Szabó Zsolt pedig Az eddigi legjobb mindjárt idő lesz. bejuttatja a célba és átveszi a vezetést, de hát ez még Most benne a célba. gyakorlatilag csak virtuális, mert még 3 versenyző hátra van. 2 körüli. 31,91 másodperc. 31-91, Szabó Zsolt átveszi a vezetést. 3-2-1. Keszler János dobogós volt az országos bajnokságon, a 105 kg-osok országos bajnokságát nyerte korábban úgy, hogy minden egyes versenyszámot meg tudott nyerni. Németh Robi küzd a súllyal. Németh Robi rendszeres szereplője most már egyébként az országos bajnokságoknak. Szépen sorban lépte előre. Nincsen még bent, sajnos kisodott a kezéből. Láthatják, hogy mennyi hiányzik. Egy húzás, ennyi. Majdnem főszálltál. 47 másodperc. Meglátjuk, hogy 2-3 másodpercet vesztett. Nem biztos, hogy ez egyébként jelentős lesz abból a szempontból, hogy elképzelhető, hogy más lesz annyira a többiek eredménye, hogy így is úgy is arra a helyezésre ért volna be, ahova most gyakorlatilag beért. Na nézzük, hogy akkor Nagy Ákos. Eddigi második legjobb részidő. Nagy Ákos, Szabó Zsolt Ez az Ákos, nagyon jó. nál egy kicsivel gyengébben jön, a többieket viszont megelőzheti itt a szánkóhúzásban. Mindjárt benn lesz a célba. Most már csak néhány húzás kell. Nagyon meg kell küzdeni neki a végén, mert letapadt a szánkó elég rendesen. Most benne a célba. Emeld fel a kezed, hogy fönn vagy. Egybe van, nincs gond. 3-2-1. Na és akkor Rozik Gábor, Kérjük Rozik Gábornak. aki a középmezőnybe várta magát ebbe a számba, azt mondta neki, ez lesz a Lukas száma, de kölcsönkérte Endrei Zsoltnak a cipőjét, és ez úgy látható sokat segít neki. Torony magasan az eddigi legjobb. Torony magasan a legjobb, hallhatjuk Darázs Ádámtól, aki a helyszínen nem csak szervezte, hanem kommentálta is a versenyt. Itt a végé, hogyha nem tölik meg Rozik Gábor lendület és bírja a 20 métert, akkor ezt a számot is meg tudja nyerni. A Dunaújvárosi versenyző ismét első lesz, igen, 30,16 másodperc, megnyeri. Rozik Gábor nyeri a számot és tovább növeli az előnyét. A hivatalos idő. Ez igen. Szabó Zsolt a második, és Nagy Ákos a harmadik ebben a versenyszámban. A várható dobogó. Még ha a sorrendet nem is ebben gondoltuk. Rozik Gábor, Szabó Zsolt és Nagy Ákos a sorrend. Mindjárt látjuk, hogy Háknak mennyire nőtt meg az előnye. Hát nem sok. 2,5, illetve 3 pont. Ezzel még nyulat nem lövünk, azt lehet mondani. Németh Robi 19 ponttal, nagyon szép eredmény, és Endrei Zsolt pedig ott van a 4. helyen. 3-2-1. Vegyes feladat. Párba jönnek majd a versenyzők, de pár nélkül érkezik itt ebben a versenyszámban. Hajnal Tamás, egy nagyon fiatal versenyző, Jön a 115-ös aki segítőket szeretnénk megkérni, hogy nagyon szép jövő előtt állhat. Ő is egyébként a 105 kg alattiak mezőnyében is lehet majd egy
jó versenyző. Látjuk, hogy hány ilyen lehetőség lesz ebben a szezonban, hogy bemutassa ebben a kategóriában a tudását. És benn van a kacsajárással is. Hajnal Tamás 32 másodperc. Mindjárt mondom, hogy mi mennyi, mert azért ez fontos, de itt ilyen Bíró István bal oldalt, Sára István jobb oldalt. Úgyhogy a hajrá Pistát hallanak, az mindenkinek szól. Elsőként itt vannak a kofferek, kétszer 140 kg. Ez már szerepel még a továbbiak során. Megvan a 8 méter, akkor jöhet a rönk 115 kg-mal, egyszer kell a fej fölé nyomni. 15 másodpercnél tartanak. Hordó, 155 kg-os a hordó és 120 cm magas az állvány. Mind a ketten teljesítették, és 225 kg-mal kell kacsajárásba jönni, körülbelül szerintem ez is egy olyan 8 méter lehet, de erre most nem vennék mérget. 33 másodpercnél bent Sárai Pista, Hajnal Tamás mögött, és hát Bíró István is. Mennyi Rajmund egyébként kihagyta ezt a versenyszámot. De bocsánat, Mennyi Rajmund itt van, csak hogy egy részfeladatot sikerült csak teljesítenie, Németh Robi pedig szépen jön. Na de akkor ki hiányzik? Bartalos Tamás. Bartalos Tamás, aki ebben a versenyszámban sérülés miatt kihagyta. Jön a 155-ös hordó, ez a segítőre figyeljünk. Úgyhogy Németh Robit láthatjuk, hogy végig csinálja itt a feladatot. Ez ilyen a végén, mert egy kétnapos versenyről beszélünk, azért elég szépen megtizedeli a mezőnyt. Na bent van 49 másodperc. Németh Robi 49,4. És akkor Endrei Zsolt és Nagy Ákos harmadik, negyedik helyen az összetettben. Fej-fej mellett. Nagy Ákosnak van egy kicsivel gyorsabb részt, és szépen szétszórják ott az eszközöket. Nagy Ákos vezet a versenyben, és a kacsajárása is nagyon jól jön. Át fogja venni a vezetés, az biztos. 26 másodperc, 25-50 a hivatalos. És Endrei Zsolt 31,28, befér Hajnal Tamás és Sárai Pista elé. Nem a mi kameránk volt, azért nem láttuk. Máshová kiabált itt a tatabányai erős ember. Aki Darázs Ádám készített fel a versenyre. Rozik Gábor és Szabó Zsolt. Na nézzük, hogy a robbanékonyság Rozik Gábornak mennyire lesz majd kedvező, mert könnyebb, mint Szabó Zsolt, de Szabó Zsolt nagyon jól jön és vezet. Fölteszi egy gyorsabban a hordót, igen, Rozik Gábor is most jön és ő pakolja föl. Van egy 2 másodpercnyi előnye Szabó Zsoltnak, Rozik Gábor azonban most megindul. Szabó Zsolt fogja megnyerni a számot, 23 másodperc és Rozik Gábor második. Szabó, Rozik, Nagy, ez a sorrend. Hát ha Rozik Gábor a harmadik lett volna és Nagy Ákos a második, akkor talán egy pont se lett volna a 3 versenyző között, így egy kicsivel több, de az is jelentéktelen. Szabó Zsolt tehát 2 versenyszámot nyer, egyben második, egyben negyedik, Rozik Gábornak második, első, második, és Nagy Ákos harmadik, második, harmadik. Hát itt még bármi lehet, ha meg nem eszik egymást. Endrei Zsolt és Hajnal Tamás szépen fejt az 5. helyre. Mondom, ez meglepetés, Sárai Pista a várakozásnál egy kicsivel talán gyengébben, csak a 6. De minimálisak a különbségek. Ott az elején meg bármi lehet. A mai eredmény az egy kicsit elbaltáztam.
egy-két számban lehettem volna magabiztosabb vagy dinamikusabb. Volt olyan szám, amiben elégedett vagyok, volt olyan szám, amiben nem. Meglepetés embere Rozik Gábor, az eléggé felzárkózott. Akkor ott van a nyomomban ugye Nagy Ákos is. Nem vagyok maximálisan elégedett, sajnos a rönknél a végén becsúszott ez a kis ájulás, úgyhogy ott azt szerettem volna megnyomni az utolsó rönköt. A többi én azt gondolom, hogy a várakozás megfelelő volt, ez volt a célom, hogy mindegyik versenyszámon az első 3 helyen végezzek, ez sikerült, és azt gondolom, hogy abszolút nyitott maradt holnapra a küzdelem. Mai eredményemben nagyon elégedett vagyok. Felhúzásban a maximum súly 320 volt egy ismétlésre, nekem ebben most sikerült 3-at húzni. Úgy érzem, talán a negyedik is meg lett volna, de fejbe egy kicsit feladtam, de nem bánom, ez így nagyon jó, elégedett vagyok vele. A rönknyomásra arra készültem. Mindenképp meg akarta beüteni Klitschkónak a rekordját, ez sikerült is. Ami meglepő volt az, hogy az időjárás miatt is, ha jól emlékszem, másnak nem is sikerült a 4 rönk. Harmadik feladat volt a szánkóhúzás, abban nem igazán bíztam, de valahogy sikerült jól elkapnom a fonalat, és sikerült azt a számot is hoznom, azon meglepődtem. Majd a vegyes feladatnál ott is mindenképp arra törekedtem, hogy legalább a dobogó meglegyen, hogy ne szórjak pontot, és hát Zsoltival fej-fej mellett csináltuk. Fejben nem raktam egy kicsit össze a gyakorlatot, úgy érzem, mert a végén a lábközcipelésnél majdnem, hogy a súlyt elkezdtem keresni, hogy hol van. Úgyhogy ott egy pár másodperc elment, de elégedett vagyok azzal is. Holnapi nappal kapcsolatban megpróbálok odafigyelni, hogy nagyot ne hibázzak. Papírforma szerint nagyjából az én számaim lesznek. A dobás az igaz, hogy nem csináltam már 2 éve, de az jól ment végül is. A koffer az, hát ott egy kicsit tartok, mert volt a sípcsontomban csonthártyagyulladás, nem tudom, hogy ez most mennyire fog hátráltatni. Lengős pakolósra oda fogom tenni magam, szóval azt mondom, hogy ha nagy hibázás nem lesz, akkor dobogón ott leszek mindenki. Na kérem szépen, és akkor innen folytatjuk. Második nap. Láthattak egy-két életképet, hogy hogyan töltötték a versenyzők. Bartalos Tamás pedig a Utolsó kísérlet 465 cm-en. Egy nagy tapsot Nagy Ákos. Súlydobás magasra, 20 kg a súly. Mindenkinek 3 kísérlete van minden magasságon. És megvan. Nagy Ákosnak 465. Nem volt könnyű. Harmadikra sikerült. Endrei Zsolt 415, Hajnal Tamás 415, Mennyi Rajmond és Sára István 440 cm-nél szállt ki. Oly, de magasan Rozik Gábor a 465-ön. Ez igen. Szabó Zsolt. Földes. Indult már világkupán és Bulgáriában a 9. helyen végzett. Nem az ideges fajta egyébként, valóban. 490 cm. Nagy Ákos. Egy nagy tapsokat kérünk Nagy Ákosnak, és megvan elsőre a 490. Megcsinálja elsőre. Jöhet akkor Rozik Gábor. Ugye a versenyek mindig abban a sorrendben jönnek ki a feladathoz, amiben az előző versenyszámban végeztek, de nem az első jön először és a 10. a végén, hanem pont fordítva. Így mintán Szabó Zsolt nyerte a számot, így mindig ő fejezi be. Nagyon magasan megvolt, de épp hogy átment, mert az ív az nem volt ideális. Érvényes-e vagy sem? Érvényes. Egy nagy tapsot De Rozik Gábor gyakorlata érvényes. Szabó Zsolt, tehát 490-en utolsóként. Szabó Zsolté, szépen megvan. Mi a helyzet az 5.15-tel? Megvan az 5.15 elsőre. El kell, hogy mondjam, hogy közvetítjük majd a felföldi játékok országos bajnokságot is. És ott is szerepel majd ez a hagyományőrző versenyben a feladat. Egy kivételével tegnap
mind a három versenyző, minden versenyző. Megvan ez is Rozik Gábornak. És ugye megint ők hárman lesznek a dobogó első 3 fokán. Szabó Zsolt utolsó kísérlet, egy nagyon nagy tapsolás. Nagyon ellépnek a mezőnytől. Erik Zsolti. Na, itt a magasság meg volt sajnos, egy picit előbb Szabó Zsoltnak viszont két versenyző maradt az 540. nem jön össze az 5-15. És Rozik Gábor. Harmadik lesz. 540 cm. Gyerő Gábor. Ugye kétfajta dobószám van. Korábban többször láthattunk sörös hordódobást, akkor a 12,5 kilós hordót kell kissé más technikával átdobni. Nagyon kevés hiányzott. Nincs meg az 540. Talán egy picivel hátrébb áll, de hát ezt innen utólag a felvételről könnyű megmondani. Kevés kellett volna hozzá. Rozik Gábornak se sok. Talán Nagy Ákosé volt a jobb kísérlet, de hát ilyenkor ez már nem jelent semmit. Dunaújváros és Holt verseny az élen. Ők már voltak egyszer holt versenyben, most megint. folytatjuk a versenyünket a konfercipeléssel. Pályaállításunk. Úgyhogy ilyen szempontból szerencsés, hogy most akkor ők hogy osztoznak meg az első-második helyen, mert valószínűleg mindenkinek lesz egy első, meg egy harmadik, illetve 2 második, és akkor nagyjából egyenértékű. Ez tehát a sorrend. Bartalos Tamás befér a 4. helyre, értékes pontot gyűjt ezzel, hiszen ez 7 pontot jelent. Meg is közelíti Mennyi Rajmundot. Rozik Gábor pedig 3 pontra növeli az előnyét, Nagy Ákos pedig közelebb fér Szabó Zsolthoz. Koffercipelés. 2 olyan versenyszám következik most egymás után, ahol a versenyzők egymás mellett jönnek. Tehát mondhatjuk azt, hogy egymással is versenyeznek. Bíró István térül, fordul és jön visszafelé. Németh Robi pedig most lépi át a fordulónál a 20 métert. Nagyon jól jön Bíró István. Ugye az a kérdés, hogy a másnap ki mennyit tud még hozzátenni itt az első nap fáradtsága után. Bíró István benne a célban. És 34 másodperc alatt vissza is ért. Próbálkozik Németh Robi is, hogy behozza. Minden egyes pont borzasztóan fontos. 5, 4, 3, 2, 1. Most a vége, egy nagy tapsolat. 37,5 méter. Ilyenkor, hogyha nem sikerült beérni a célba, Nem sikerült bejutni a célba. Hát van ilyen. ez alapján lesz majd az eredmény értékelve. Hajnal Tomi, készen vagy? Németh Robinak is 415 centig jutott a dobással. Bíró Pistának viszont nem lett pontja. Hajnal Tamás, a fiatal martfű versenyző, de gyorsan jön, hát ott lesz 10 másodperc körül a fordulónál. Tomika, ha ezt lehet bírni visszafele, akkor be lehet szólni az élmezőnynek a sorsába, ebbe a számba mindenképp. Endrei Bubó jó 5-6 méterre lemaradva, Hajnal Tamás pedig 21-2-3, 24 másodperc körül. Hajnal Tamás 22-93. Óriási, óriási. Hát, ha ez a fiatal ember még így képes sokat edzeni és kitartó lesz, akkor ebből bármi lehet. Sára István és Mennyi Rajmund. Sokat küzdöttek már keleten is. Közel laknak egymáshoz. Egyek, illetve Tiszaújváros. Sárai Pista. Elsőként fordul 16, itt látszik igazából a különbség. Endrei Bubó is itt fordult. Roni közbe letette. Sárai Pista pedig jön. És hát nyilván Hajnal Tamás mögött. Talán igen, Endrei Bubót megelőzően. Hajnal Tamás, Sárai István, Bíró István a sorrend most, akkor, amikor már csak 4-en jönnek majd. Mennyi Rajmund pedig nem tudja végigvinni, 30 méternél teszi le. Itt megelőlegeztenek, hogy Darázs Ádám utolsó országos bajnokságán vesz részt, de hát én tudok olyan versenyzőről, aki szintén hasonlókat mondhatott el magáért, aztán még indult egyszer-kétszer.
Itt pedig Szabó Zsolt, aki jön és már a fordulónál, de gyengébb, mint Hajnal Tamás. 13 másodpercnél Szabó Zsolt. Ez azt jelenti, hogy Hajnal Tamás mögé fér be. Úgyhogy Szabó Zsolt pontokat fog megint veszíteni. Az a kérés, hogy Hajnal Tamás eredménye annyira jó, hogy a többieket is megelőzi. 26,9 másodperc, hivatalosan 26,64. Darázs Ádámért 26,9-et, Keszler Jánosnál van az, ami a mértékadó. És Bartalos Tamás pedig be fog vinni. Egy nagy tapsot hadd kérjünk. Bartalos Tamásnak micsoda erőkifejtés. Most menne a célba. Hát majdnem kihasznált az időt. 1 perc 8 másodperc. Hivatalos pedig nagyon nagy szaladás következik. A két legjobb versenyző. Hát nem azt mondom, hogy el fog dőlni az országos bajnokság, de nagy lépést tett Rozik Gábor az első helyhez, ha most sikerülne megnyerni ezt a számot, mert Hajnal Tamás besegített és beférhet közé Szabó Zsolt közé. Na, elindultak akkor a versenyzők. Rozik Gábor, ahogy kell, nagy lendülettel. Nagy Ákos tudja vele tartani a lépést, úgyhogy ez még nem dőlt el semmi se, és ott lesznek 10 másodpercnél a forduló, 9 másodperc. Rozik Gábor jobb a fordulója Nagy Ákosnak, és kezd följönni, és Hajnal Tamás idejével versenyben mind a ketten. Nagy Ákos rendkívül jól hajrázik, Rozik Gábort meg fogja előzni az utolsó másodpercekben, az utolsó métereken. Nagy Ákosé! Nagy Ákos nyeri a versenyszámot, és második lesz Rozik Gábor. Ó, de nagy verseny volt ez. 22-13, 22-35. Itt még van 2 méteres hátránya Rozik Gáborhoz képest, vagy egy biztos Nagy Ákosnak. És itt az utolsó 10 méterre, 30 méter fölött. Nagyon szépen jön föl, és itt előzi meg. Hát azért, hogy országos bajnoki címet szerezzen, ez nem kérdés. Az eddig legszorosabb versenyszám. És Hajnal Tamás itt a dobogó. A harmadik helyezett. Sérülés Németh Robi után Hajnal Tamás is fölfér a dobogóra. Rozik Gábor a második. 2-10-del kapott ki mindössze. Nagy Ákostól, Borzasztóan szoros volt, 22 másodperc mindannyiuk. Hát nem volt mindenki a százdok jobbik felén. Következő versenyszámban is az a És hát érdekes lett volna megnézni mondjuk Nagy Ákost Hajnal Tamással, hogy akkor lehet, hogy még Hajnal Tamás is tudott volna gyorsabb lenni. Nem tudom. Minden esetre azért Szabó Zsoltnak így, hogy Nagy Ákos nyert, van, ami visszajött, de 5 pont hátrány azért az nagyon sok, hiszen már csak 2 versenyszám van hátra. Na kérem szépen, finish van, jönnek az utolsó számban az utolsó emberkék. Utolsó szám, utolsó számokban, mondhatom ezt így, hiszen 2 van még vissza. A lengősúly, ami nem csak lengősúly, hanem van mellette még hordó is. 360 kg a lengősúly, 12,5 méterre kell vinni. Aztán van ez az ismerős hordó, ez továbbra is 155 kg, ezt senki nem vett ki belőle semmit se. És aztán vissza kell jönni a lengősúlyjal. Ugye ez volt a selejtezőn is, és hát pont arról beszéltünk ott a versenyzőkkel, hogy ez a minden előnyével és hátrányával, mert az egyikhez kéne, a másikhoz meg nem. Sárai Pista minden esetre bent van. 37,4 másodperc alatt teljesítette a távot. Hát ha valamitől egyébként még szorosabb lehet a verseny, akkor az ez. Mert ugye ez a versenyszám Nagy Ákosnak áll, aki ugye most a második. És Szabó Zsolt elméletileg jobb, mint Rozik Gábor. Szabó Zsolt és Hajnal Tamás. Nem látunk most mindenkit. Németh Robi 12,5 méterre vitte a lengősúlyt. Bartalos Tamás és Mennyi Rajmund elindult már visszafele. És Bíró Pista 64 másodperc alatt ért a célba, Endrei Zsoltnak 63. Teljesen együtt a 2 versenyző, Hajnal Tamás és Szabó Zsolt. És nagyon jól jönnek visszafele. Szabó Zsoltnak van egy némi előnye, és ez nagyon fontos most, mert Hajnal Tamás ott van a nyomában. Ez lehetőséget, hogy esetleg Hajnal Tamás beférkőzzön közéjük. Szabó Zsolt nyeri ezt a párost 25,8 másodperccel. 27-43 Hajnal Tamás.
Rozik Gábor és Nagy Ákos. Nagy Ákosnak nyerni kéne ezt a számot, de kérdés, hogy lehet-e ilyen gyorsan megcsinálni, mint Szabó Zsolt megcsinált. Az mindjárt kiderül. Rozik Gábor pedig elméletileg így lehet, hogy csak negyedik lesz. Mert ugye Hajnal Tamás nagyon jól jött. 12 másodperc, és futhat vissza Nagy Ákos. Meg fogja nyerni a számot, 16 másodperc. Innen neki 5-6 másodperc elég. Rozik Gábor pedig még csak most rakja föl a hordót. 22 másodperc. Nagy Ákos bejelentkezett az országos bajnoki címét. Mind a 3 mai számot megy. 3 volt szombaton és 3 volt vasárnap. Mind a 3 vasárnapi számot nyeri. Rozik Gábor pedig 34-40 éppen bejön Sárai Pista elé. Hát a Nagy Péter itt lenne, akkor még nagyobb lenne nyilván ez a verseny közöttük. És Hajnal Tamás másodszor a 3-ban, Rozik Gábor először nem. Csak negyedik. De mindjárt megnézzük, hogy a pontversenyben mit jelent ez. 63-61. Rozik Gábor több számot nyert, ezzel első. Illetve nem, több második hely van, mert ugyanannyiszor nyertek mindannyian. És 2 pontra Szabó Zsolt. Amíg Sárai Pistát látjuk, addig gyorsan elmondom, ugye az első versenyszámot Szabó Zsolt nyerte, a másodikat Rozik Gábor, a harmadikat Rozik Gábor, a negyediket Szabó Zsolt. Aztán Rozik Gábor és Nagy Ákos holt versenyben, és 2-t nyert Nagy Ákos. Ez azt jelenti, hogy elméletileg, ha Szabó Zsolt megnyeri a versenyszámot, akkor a pontazonosság már neki jó, mert akkor neki van 3 tiszta győzelme, míg a többieknek gyakorlatilag 2,5. Sárai Pista 3-szor már fölrakta a 175 kg-os kőgolyót, 175 vagy 145. Ez a választási lehetőség. Tehát a pontazonosság Szabó Zsolttal szemben sem Nagy Ákosnak nem jó, sem Rozik Gábornak nem jó. Tehát, hogyha Szabó Zsolt nyer, akkor biztos, hogy második lesz, mert ugye akkor valaki harmadik lesz közülük. Ha csak nem mondjuk holt versenyben vannak a második, harmadik helyen, meg ugye pont fél ponttal lesz mind a 2 előttük. A pontazonosság Rozik Gábornak Nagy Ákossal szemben is jó, meg jó Szabó Zsolttal szemben, ha nem Szabó Zsolt nyer, hanem mondjuk Sárai Pista, mert más nagyon nem nyerhet. De nézzük, hogy Szabó Zsoltnak hányszor sikerül, mert ez döntő lesz, és akkor lehet elkezdeni számolgatni. Megvan az első. És hát ugye nagy kérdés, hogy mi lesz a taktikája Nagy Ákosnak, aki 175-ös kőgolyót még nem rakott, csak 170-eset. Szabó Zsolt. Harmadik. Még 2-t kéne fölrakni. És akkor megelőzi Sárai Pistát. Nagy kérdés, hogy elég lesz az valamire. Valamire biztos. És még van idő 40 másodperc. Az idő felénél. Ott van, ez is megvan. Szabó Zsolt azt mondja, hogy nyerni akar. Van még fél perced arra, hogy átvett a vezetést. Mindenképpen nyerni. Ha egyszer átteszi, akkor átveszi a vezetést, és akkor sanszos a győzelemre. Ha 3-nál többször nem teszi fel egyik versenyző sem. Sem Nagy Ákos, sem Rozik Gábor. És megvan neki az 5. Átveszi a vezetés Szabó Zsolt. És ez azt is jelenti, hogy mindenképpen a 175-ös kőgolyóra kell jönnie Nagy Ákosnak, mert ha nem jön a 175-ösre, akkor pontazonosság lesz közte és Szabó Zsolt között, ami csak akkor jó, ha Szabó Zsolt nem nyeri meg a számot. Hát igen, szóval itt van aztán számogatás bőven. Megpróbálja Ákos. Hát az a baj egyébként, hogy neki Sárai Pistát meg kéne előzni. Ugye ami 4 volt, vagy legalább utolérni. Mert avval, hogy a 175-öset ha fölrakja egyszer, akkor még csak Hajnal Tamást fogja be. És most látom, bocsánat, hogy nem is lett volna jó ezek szerint, akkor a 145-ös Nagy Ákosnak semmiképpen se. Na nézzük, akkor öl be, és megsérül Nagy Ákos.
3 számgyőzelem után pont nélkül ebben a számban Nagy Ákos harmadik lesz az országos bajnokságon. És akkor egy kérdés maradt hátra. Egy kérdés maradt hátra, hogy Rozik Gábor vagy Szabó Zsolt. Itt Darázs Ádám azt mondja, hogy 2 ismétlés kell. Az én számításaim szerint az kevés, mert akkor pontazonosság lenne, ha csak nem úgy számolunk, hogy ugye a holtversenyes első ugyanolyan elsőnek számít, mint a sima. Na, megvan másodszor. Rozik Gábort közben kiirdetik győztesnek, mondom, én szerintem legalább 4-et föl kell rakni ehhez. Megvan a harmadik is. Itt a negyedik. Most már senki nem veheti el tőle. És még az is lehet, hogy meg fogja nyerni ezt a számot. 5-öt rakott föl Szabó Zsolt. És ugye könnyebbek voltak bizonyos szempontból a súlyok, de azt gondolom, hogy Rozik Gábor teljesen megérdemelten nyer, mert megverte azokban a számokban Szabó Zsoltot, megverte a rögnyomásban, és megverheti itt is. Amire azt mondhatjuk, hogy igen. Ez mindenképpen kell. Fedett pályás országos bajnokság, 105 kg-os országos bajnokság után 6-tal fejezi be, és országos bajnokságot nyer a felnőttek mezőnyében. Rozik Gábor, Dunaújváros. Itt az utolsó. És Sárai Pista is végül is odafér egy számban a dobogóra. Mondom, tőle én egy picit többet vártam. Itt van akkor a számnak a végeredménye. És mindjárt megnézhetik a pontos végeredményt. 73, 70 és 63, de hát mondom Nagy Ákosnak, tehát 69 pontja biztos lett volna. 68. Azért is nagy dolog ez az én szememben, ez a győzelem, mert több versenyző társamnak is azért vannak támogatói. Én teljesen támogató nélkül saját erőből készülök. Hát igazából ami támogatást kapok, az maximum annyi, hogy édesanyám rendkívül finom rizibizit csinál rántott hússal. Úgyhogy én ezért nagyon nagy dolognak tartom, hogy szinte a semmiből értem ezt így el. Sajnos édesapám pár hete elhunyt, és az ő emlékére ajánlom fel ezt a bajnoki címet. Mint a díjat már láthatták, most mindjárt nézzük, hogy hogyan vették át a versenyzők. Hajnal Tamás, a meglepetés ember. Azt gondolom, rendkívül jó benyomást tett. 41 ponttal bejött az 5. helyre, megelőzve Endrei Zsoltot, Németh Robit. Ez mindenképpen nagy meglepetés. Sára István végül a 4. lett 45,5 ponttal. Ez papírformának számít, de mondom, én azt hittem, hogy egy kicsit közelebb jön majd az élmezőnyhöz. Nagy Ákos 10 ponttal többet gyűjtött, mint legutóbb. Volt 2 szám, ahol egyiknél elájult, másiknál megsérült. Nem sokon múlott, hogy nem ő lett az országos bajnok. Ha kicsit az eleje első nap jobban sikerül neki, akkor elég lett volna a 145-ös kőgolyóra menni, és akkor lehet, hogy nem ez a vége. Szabó Zsolt 69 pont. Második. Hozzáteszem, 80-at lehet gyűjteni, tehát 80-ból 69-el második. Borzasztóan nagy eredmény. Tehát volt nála jobb. Aki 73 pontot gyűjtött, egy versenyszámban lett 4. a lengősúlyos vegyes feladatba, az összes többin dobogó volt, első vagy második, és hát kétség nem férhet hozzá, hogy a verseny legjobbja volt. Magyarország legerősebb embere 2010-ben, egy dunaújvárosi fiatalember, Rozik Gábor, mindjárt átveszi a díjat, nekem pedig nem maradt más hátra, mint hogy elbúcsúzzak. Remélem jól szórakoztak, biztos izgalmas versenynek látták önök is. Köszönöm figyelmüket mára, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Meronka Pétert hallották. Köszönjük szépen a figyelmet, támogatóinknak a segítséget, hogy ez létrejöhetett, és reméljük, hogy mindenki jól érezte magát. Körülbelül 1 hónap múlva Sport 1 TV egy 1 órás összefoglalót fog sugározni ebből a versenyből.